Márknak mi történt, az kinyilvánít? Jó, mindenkinek ebben a mai videóban dorszózni fogunk, szóval egy szerencsekerék fogja eldönteni, hogy mit fog csinálni, és minden 10. ajtóban kell pörgessék egy szerencsekereket, és az ötlet nem saját. Csak nyilván már az ötlet nem saját, azért remélem meg fog írni valaki, hogy hát ez kopi! Na, tehát én egyedül szeretnék menni, senkivel nem akarok indulni. Itt szóltok hozzá. És konkrétan nincsen? Na várjál. Csak nem fog kivágni megint ez a szar. Mert már történt már olyan. Szóval. Várunk. Adom. De nem kell semmi. Na, kell. Jó napot. Ja, egy pillanat mielőtt elindulnánk. Szerencsekerék. Nézzük. Pörgessük az aranyat. Hát nézzük csak. Nem futhatsz. De amúgy nem tudom, mit gondoltam, amikor ezt én beírtam ide, ember. Amúgy se lehet futni. Vagy ettől lehetett futni. Hát, ja. És majd igen, nem emlékszem, hogy volt ilyen. Fú, sem. Nem, úgy sem. Fú, de rossz baszki. Olyan rosszasztam, meg a franc. Tehát tudjátok most olyan, ezért akartam nekem nyis egy kereket. Az aztán szó baszki. Nyisson egy kereket. Good job, Arnold. Good job, nyelvtanat szám. Jó, oké. Mert egyébként van egy olyan rész a kerekben is, hogy nem bújhatsz el, és hogyha jön a rá, akkor nagy szarba leszek. Most is jött, itt van. Hát na nem mond, baszki. Ja, várjál, már ez a 10. ajtó. Pörgessük az aranyokat. Nem nyithat szekrényt. Az jó. Ezek az a... Most mondja, beszóltam. Nálam is így jár az óra. Aj, na baszom. Ezt annyira utálom ezt a részt. Így átkutatni még. Nem nyithatok Várjál. Ilyeség van. Hey, Phillips, just moved in, so I better unpack. If I leave a mess, a neighbor might get on my back. Clean up your yard.